Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Ámen. A Te szeretetedről emlékezünk, Istenünk, a Te szent helyeden. Nevedhez méltón terjed a Te dicséreted a föld szélső határáig, jobbot telve igazsággal, néped örül ítéletednek. Dicsőség legyen Atyának, és ügyeljenek Krisztusnak, a Szent Lélekkel egységben, örökkön örökké. Ámen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme legyen mindnyájatokkal, testvéreim, Isten szín előtt gondoljunk méltatlanságunkra, és valljuk meg bűneinket, imádkozzunk. Mennyei Atyánk, nem vagyok méltó arra, hogy gyermekednek neveztessem, mert nem tudom hozzád hasonlóan szeretni embertársaimat. Könyörülj rajtam és teremts újrá, és szereteteddel nevelj igaz gyermekeddé az Úr Jézus Krisztusért. Ámen. Séges mélyből kiáltunk, hozzád irgalmas Isten. Ó, hallgass meg, kérünk, te hagy elveszni bűneinkben. Ha te mind a számba veszed, amit vétettünk ellened, ki állhat meg előtted? Testvéreim, Isten megkönyörült rajtunk, mert úgy szerette ezt a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vessze, hanem örök élete legyen. Ezért dicsőség legyen a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Menjen dicsőség az irgalmas Istennek, és jó akarat, békesség e földön az embernek. Úristenünk, áldunk téged, Isten báránya, hallgass meg, szent háromság dicsérünk. Imádkozzunk! Urunk Jézus Krisztus, Te vagy a világ ura, minden hatalom a Tied mennyen és földön. Köszönjük, Urunk, hogy hozzád fordulhatunk, és a Te segítségedet kérhetjük. Urunk, látod az életünket, tudod, hogy hogyan érkeztünk most. Kérünk add, hogy ne csak védett helyen legyünk, hanem valóban védett időben legyünk, amikor mindent kint tudunk hagyni a templomba kapunk kívül, és megállhatunk előtted. Urunk, formálj és áldj meg minket, szólj hozzánk és vezess, add a Te igédet, és add, hogy mire jusson a szívünkben, hogy megteremje a gyümölcsét, hogy növelje a hitünket, és ezzel gazdagabban tudjunk tovább menni. Urunk, könyörülj rajtunk, és áldj meg minket. Ámen. Kedves testvérek, Szent Háromság ünnepe utáni 8. vasárnapon hallgassuk meg azt a szent igét, amelyet egyházunk oltár előtti felolvasásul elrendelt, Máté evangéliumának a 7. fejezetéből, a 15. verstől így hangzik. Ezt mondja Jézus: óvakodjatok a hamis prófétáktól, akik báránybőrbe bújva jönnek hozzátok, de belül ragadozó farkasok. Gyümölcseikről ismeritek meg őket. Tüskebokorral szednek-e szőlőt, vagy bogánckóróról fügét? Így minden jó fa jó gyümölcsöt terem, a rossz fa pedig rossz gyümölcsöt terem. Nem hozhat a jó fa rossz gyümölcsöt, a rossz fa sem hozhat jó gyümölcsöt. Amelyik fa nem terem jó gyümölcsöt, azt kivágják és tűzre vetik.
Tehát gyümölcseikről ismeritek meg őket. Boldogak, akik hallgatják és megtartják Urunk igéjét, erre válaszul mondjuk el az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szent Lélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, meghalt és eltemették, alá szállt a poklokra. Harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Ámen. Tessenek helyet foglalni. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, Atyánktól és Jézus Krisztustól, ami üdvözítő Urunktól. Ámen. Hallgassuk meg Szent Háromság ünnepe utáni 8. vasárnapon azt a szent igét, amelyet egyházunk kijelölt Pál apostolnak a rómaiakhoz írt leveléből, a 8. fejezet 12. versétől. Így hangzik. Ezt írja Pál apostol. Ezért, testvéreim, adósok vagyunk, de nem a testnek, hogy test szerint éljünk, mert ha test szerint éltek, meg kell halnotok. De ha a lélek által megölitek a test cselekedeteit, élni fogtok. Akiket pedig Isten lelke vezérel, azok Isten fiai. Mert nem a szabadság lelkét kaptátok, hogy ismét féljetek, hanem a fiúság lelkét kaptátok, aki által kiáltjuk, Abbá, Atyám. Maga a lélek tesz bizonyságot a mi lelkünkkel együtt arról, hogy Isten gyermekei vagyunk. Ha pedig gyermekek, akkor örökösök is. Örökösei Istennek és örökös társai Krisztusnak, ha vele együtt szenvedünk, hogy vele együtt meg is dicsőjünk. Ámen. Tessenek helyet foglalni. Kedves testvéreim, mikor könnyebb jó válaszokat adni az életünk kihívásaira? Hiszen kihívásaink sokfajták lehetnek, de mikor könnyebb jó válaszokat adni? Akkor, ha épp áldások alatt vagyunk, vagy akkor, hogyha terheink vannak. Jó lenne azt mondani, hogy az áldások alatt könnyebb, hiszen van miért hálát adnunk az áldások közben, és jó belesimulni mindabba, amit áldásként kaptunk. Az emberi szív azonban általában nem így működik. Egy pillanat alatt hozzá tudunk szokni a jóhoz, egy pillanat alatt elvárássá válik, természetessé mindaz, amit ajándékba kaptunk Jézus Krisztustól. És ilyenkor nem mondhatjuk, hogy az áldások közben jó válaszokat tudunk adni a kihívásainkra,
Sokszor pontosan ilyenkor nem tudunk, mert az elvárásainkban, ha valami nem úgy van, ahogy mi szeretnénk, akkor könnyedén megbillen a gondolkodásunk, könnyedén megbillen a bizalmunk Jézus Krisztusban. Sokszor pont az ellenkezője igaz ennek, a terhek alatt lehet jól reagálni, hiszen ilyenkor sokkal inkább átérezzük, hogy mennyire rászorulunk arra a kegyelemre, amit tőle kaphatunk. És ő a messiás, akinek a kezében számunkra megfoghatatlan, felfoghatatlan méretű hatalom összpontosul, kész segíteni, és fog is segíteni, mert szeretne segíteni. És így a terheinket nem kell egyszerűen csak tehernek látnunk, és bár soha nem kívánunk terheket, de mégis azok a pillanatok ezek, amikor sokszor megtapasztalhatjuk, a mi erőnk véget ért, véges, nincs több, de még sincs miért kétségbe esnünk, mert itt mutatkozik meg igazán a maga teljességében Jézus Krisztus hatalma. Nekünk sokszor akkor könnyebb jó válaszokat adni az élet kihívásaira, ha terhek alatt vagyunk. Kicsit ellentmondásosnak tűnik ez, de mégis így van. És hogy miért így van, arról a mai ige beszél. Hogyan lehetséges az, hogy megmutatkozik Jézus Krisztus hatalma. A Biblia alapján nem kétséges, bár alig beszél a Biblia a Szentlélek munkájáról, de azt világossá teszi, hogy Jézus jelen van a Szentlélek munkáján keresztül. A lélek formája a személyiségünket, képessé tesz arra, ami nem következik automatikusan a szívünkből. De mégis hogyan képzeljük el ezt a gyakorlatban? Mit jelent az Isten lelkének a vezetése az életünkben? Azt jelenti, hogy nem elegendő a lélek birtokosainak lennünk, persze már ez is óriási dolog. Jézus megígérte, hogy velünk lesz minden napon a világ végezetéig. Megígérte, hogy fel fog készíteni minket arra, hogy megéljük az akaratát, hogy a maga teljességét éljük meg az áldásainak és a terheinek is, amiket kapunk tőle. A terheket és áldásokat úgy hordozhatjuk, hogy közben az ő akarata növekszik a mi életünkben. És ennek rengeteg példáját látjuk a környezetünkben vagy a saját életünkben, ahogyan Jézus bölcsességet tud nehéz helyzetekben adni, hogy a jó választ találjuk meg. Ugyanígy áldásos helyzetekben is, ahogyan átformálja a képességeinket és segít, hogy hordozzuk a keresztünket, ahogyan rendezi az életünk elrontott részleteit, ez mind-mind azt mutatja, hogy ő jelen van. Mind-mind azt mutatja, hogy fontosak vagyunk a számára, mind-mind azt mutatja, hogy működik a keresztény élet. Hogy nem elegendő csak annyit mondani, valaki valamikor megszületik, telik az élete, egyszer eltelik, és itt a vége. Ennél sokkal többről van szó. Rendkívüli történetek vannak abban, ahogyan Jézus jelen van, ahogyan megváltoztatja az emberi életünket. De nem elegendő, hogy mi a lélek birtokosai legyünk, mert az igazi változások nem akkor jönnek, hogyha segítséget kérünk a terhek alatt vagy az örömben, hanem akkor, hogyha a lélek is birtokolhat minket, mert akkor tud bennünket abban a gazdag, győzedelmes életben részesíteni, amit a miénk lehet Jézus Krisztusban, hogyha ő a lélek munkáján keresztül birtokolhat minket. És persze ez lehet, hogy furcsán hangzik, de a Biblia nagyon szépen írja le, a testünk a Szentlélek temploma. És ha a Szentlélek temploma, ha az ő ereje, az ő szeretete működik rajtunk keresztül, akkor nagyon más az életünk, mint nélküle. De milyen ez a lélek? Két dolgot mindenképpen elmondhatunk róla a Biblia alapján. És bár a Biblia tényleg nagyon keveset ír róla, és ez már abból is látszik, hogy az apostoli hitvallásnak van 3 hitágazata. Az első az atyáról szól, aztán a fiúról, a harmadik pedig az egyebekről, és a lélek csak az egyebek között jelenik meg egy mondatban, hiszek Szentlélekben. De a hitvallásban ennél több nincsen róla. Miért? Hát pontosan azért, mert a Biblia is alig ír róla valamit, de amit ír, az nekünk elég, hogy tudjuk, ezen keresztül van jelen Jézus az életünkben, és formál és vezet minket. De milyen ez a lélek? A lélek az élet lelke.
Fel tud hatalmazni bennünket, hogy engedelmeskedjünk Jézus Krisztusnak, és képessé tud minket tenni arra, hogy egyre jobban hasonlítsunk rá. A Biblia arról beszél, hogy aki őt követi, annak az arcán kiformálódik a Krisztus arc. Aki valóban követi őt, naponként imádkozva, keresve az ő akaratát, folyamatos formálódás közben egyre több és több szeretetet tud adni a világnak és a környezetének. Egyre inkább kiegyenesednek a vonalak, egyre inkább helyre kerül minden. Nem véletlenül mondjuk, a mosoly az a görbe vonal, ami egyenessé tudja tenni a világot, hát a kereszténységben ugyanez működik. Ha azt a szeretetet adjuk tovább, amit Jézustól kapunk, akkor az rendezni fogja a környezetünket és a mi életünket is. És képessé tud bennünket arra is Jézus tenni, hogy halálra adjuk, a Biblia szerint megöldököljük a test bűnös cselekedeteit. És amikor átadjuk a testünk tagjait a léleknek, mindig a győztes oldalra tudunk állni. Abban a győzelemben lesz részünk, amit Jézus hozott a teremtett világba, azáltal, hogy fiúvá tesz minket. De hogy mit jelent ez a fiúság, erről majd még egy-két szót beszélünk. Itt most csak annyit mondunk, hogy az új szövetségben azt jelenti, hogy a felnőtt fiút behelyezik abba a tisztségbe, amit örökölni fog, amire készült. És ezért a felnőtt fiúnak nem kell különösebben semmit sem tennie. Ez szinte jár neki, ez az automatizmusa, eljött az életének az az ideje, amikor be fogják iktatni. Neki csak késznek kell lennie erre. És ugyanígy nekünk keresztényként nincs mit tennünk a fiúságért, amiről Jézus a messiás beszél. Elfogadnunk kell. Nikodémusnak mondott felülről születés által kerülünk bele az Isten családjába. Ezt csak hittel elfogadni tudjuk. És pont jó ez így, de ahogyan a Szentlélek formál minket, ahogyan működik bennünk, be fogja bizonyítani az igazát, és meg fogjuk érteni Jézus Krisztus igazságait. És ilyenkor már csak elfogadnunk kell mindazt, amit tanultunk tőle, tanultunk róla. És abban a pillanatban, amikor elfogadtuk, Isten a felnőtt fiú tisztébe fog beemelni minket. Jézus nem véletlenül mondja a feltámadása után Magdalai Máriának, mondd meg az én testvéreimnek, már nem tanítványok, már nem barátok, már testvérek. Hiszen ő hozzá tartozunk, szoros közelségben lehetünk vele. Éppen ezért álljunk meg alázattal és nyitott szívvel újra és újra Jézus Krisztus, a messiás előtt. Nem kételkedve a hatalmában, vagy ha személyesen kételkedünk, mert úgy érezzük, hogy nem tudunk hinni benne, akkor bátran nézzünk rá mások hitére, és látva életük csodáját, egy előzetes bizalommal szólítsuk meg Jézust. Én nem tudok hinni benned, de látom, hogy lehet. Adj nekem is hitet, és változtasd meg a szívemet, hogy nyitott legyen a te akaratodra. Mert ő meg tudja változtatni, sőt meg is akarja változtatni a szívünket, vezetni tud, és vezetni akar minket. És az a legjobb, ha minden reggel megállunk, és előre odaadjuk a napunkat neki, hogy dolgozzon a szívünkben, hogy vezessen minket, hogy találkozhassunk mindenkivel, akivel ő szeretné, hogy találkozzunk, hogy el tudjunk mondani mindent, amit ő is elmondana, hogy csendben tudjunk maradni akkor, amikor csendben kell lennünk. És akkor is ez a legjobb lépés, amit tehetünk, hogyha ez sokszor félelmetes. Hiszen lehet, hogy a megszokottból ki fogunk kerülni. Lehet, hogy olyan irányvonalat és útmutatást kapunk, amivel eredetileg nem értünk, vagy nem értenénk egyet. Azt azonban soha ne felejtsük el, hogy micsoda adósságunk van Jézus Krisztus felé. Mert keresztény emberként kegyelem alatt élünk, és a kegyelem elfogadása után már nem a bűn az adósságunk, hanem az a kereszt, amit ő ad nekünk, amit hordanunk kell a szolgálatban, hogy nagyon sokakhoz eljussunk, és meg tudjuk mutatni, mi a különbség a keresztény élet és a nem keresztény élet között.
Mert amit kapunk, azzal élnünk kell. Adjuk tehát oda a szívünket a lélek munkájára, és meg fogjuk tapasztalni naponként, hogy Jézus Krisztusnak milyen ereje van. Milyen bölcsességet tud adni, milyen szeretetet tud adni. Mennyire át tud emelni minket az életünk korlátain. Meg fogjuk tapasztalni, adjuk oda a szívünket neki, és a lélek munkáján keresztül dolgozni fog bennünk. De hogyan mutatkozik meg a szívünkben a lélek munkája? Sok módon, de arra mindenképpen figyelnünk kell, hogy az életünk rendeződése felé mutat minden lépés. Például azért, mert már nem tartozunk a testnek. A testi vágyak azért vannak, hogy Krisztus követésben teljesedjenek ki. De ha nem ott teljesednek ki, akkor nagyon sokszor csak a bűnt hozzák az életünkbe. Mivel bűnben fogantattunk és bűnben születtünk, hajlamunk van a rosszra. És hogy mennyire hajlamunk van testnek csak bátran szétnézni, akármilyen közösséget nézünk magunk körül, vajon mennyire a szeretetre alapulnak a közösségeink. Vajon automatizmus-e az, hogy az 5 szeretet nyelvet, amiről Gary Chapman az egyik könyvében beszél, az elismerő szavakról, a minőségi időről, az ajándékozásról, a szívességekről és az érintésről beszél, vajon ezek mennyire vannak jelen automatikusan a közösségeinkben? A válasz természetesen megint csak, illetve a kérdés álságos, mert a választ nagyon jól tudjuk. Ezek automatikusan nincsenek ott. Miért nincsenek? Hát pontosan azért, mert hajlamunk van a rosszra. Mert ha valaki nem úgy viselkedik, ahogy az a számunkra megfelelő, a számunkra elvárt, akkor nagyon könnyedén így már fel is húztuk a falat az ő irányába. Én nem vagyok rá kíváncsi, ő nem olyan, hát milyen ember ez már? Hányszor és hányszor látunk ilyet közösségekben. De akkor pontosan azt tesszük, amitől óv minket az ige. Hiszen ha ő egy közösségi akar tenni egy közösséget, és mi nem viselkedünk közösségként, akkor azzal hazuggá tudjuk tenni Jézus Krisztust, mert az ő akarata nem valósul meg. De ebből nagyon jól látjuk, milyenek vagyunk. Dávid király azt írja az 51. Zsoltárban, hogy bűnben fogantattunk és bűnben születtünk. És persze a világi gondolkodás ettől idegbajt kap, mert csak annyit tud ebből végig gondolni, amit ő gondol a bűnről, és nem tudja azt, amit mi tudunk és mi mondunk. Jézus szemében az az ember, aki a bűnre hajlamos, aki tökéletlen, aki törékeny, az az ember nem az az ember, akit meg kell büntetni, az az ember, aki kegyelemre szorul. És ő adni szeretné ezt a kegyelmet. Éppen ezért ezt mondhatjuk, nem tartozunk már a testnek. Kemény harc a tartózkodás a rossztól, mégis amikor sikeres, rendkívül áldásos. De ha a testnek nem tartozunk már, akkor kinek tartozunk? Akkor Jézus Krisztusnak tartozunk. Mert maga a lélek meggyőz bennünket, felfedi számunkra az ő igazságait, örök életre hív minket, és amikor elfogadjuk azt, hogy ő a messiás, és neki értünk kellett meghalnia a Golgotai kereszten, és nem egyszerűen csak értünk, hanem helyettünk és miattunk, amikor ezt hittel elfogadjuk, amikor minden bűnt, amit látunk a saját életünkben, oda tudjuk tenni az ő keresztje alá, akkor a bocsánatot is át fogjuk élni. Akkor úgy tartozunk oda ő hozzá, ahogyan ő szeretné, akkor a testünk valóban a Szentlélek temploma lesz. Akkor az ő útját fogjuk járni. És amikor őrá figyelünk, amikor a szívünk nyitott előtte, akkor a szeretet nőni fog bennünk. És mennyire mások azok a közösségek, ahol Jézus van a középpontban. Akkor akár láthatatlanul is tudunk úgy viselkedni a másikkal, hogy beszélni fogjuk a szeretet nyelvét, mert észre fogjuk venni, hogy neki mi a szeretet nyelve. Észre fogjuk venni, hogy ki az, akinek jól esik az érintés, ki az, akinek jól esik a minőségi együtt töltött idő, vagy éppen jól esik az elismerő szavak sokasága.
akkor nagyon másak a közösségeink. Kedves testvérek, nem a testünknek tartozunk már, hogy újra és újra azokat a vágyakat, amelyek eltávolítanak Jézus akaratától, újra és újra megéljük, hanem magának, Jézusnak tartozunk már, aki nagyon szeret minket, aki az életünket helyre teszi és megújítja. És hívő emberként teljesen egyértelmű, nekünk már nem kell legyőzöttnek lennünk. Mi átadhatjuk a testünket a léleknek, hogy valóban a lélek temploma legyen, és legyőzhetjük az alaptermészetünket, amelyben ott a rosszra való hajlam. És amikor képesek vagyunk látni az ő akaratát és járni a Szentlélek vezetése alatt, akkor valóban a győzelembe vezet az utunk. És az ige, amikor a lélek vezetése alatt élhetünk, készséges vezetettet jelent. Olyanokat, akik nem egyszerűen csak lépegetnek arra, amit mutatnak nekik, hanem akarnak arra menni, és kérdezik újra és újra, hogy mit jelent Jézus Krisztusnak az akarata. Jézus Krisztus pedig napról napra vezet minket az igén keresztül, a lélek munkáján keresztül. A lélek szabadságában élhetünk, hogy őt kövessük, és ilyenkor kiálthatjuk azt, hogy Abbá, Atya. És erre mondtam, hogy visszatérünk, hogy ez mit jelent. Hiszen idegen szó, mi egyszerűen csak elolvashatjuk így idegen szóként, és lehet, hogy nem fogjuk érteni a lényegét. De az eredeti szöveg jelentése szerint nagyon különleges kapcsolatot fejez ki az Abbá, hiszen azt jelenti, nagyon gyengéd jelentése van ennek, hogy édesapa, apuka, azt jelenti, hogy Jézus Krisztuson keresztül a Teremtő Atya rendkívül közel jön hozzánk. Teljesen mindegy, hogy milyen kapcsolatban voltunk a földi szüleinkkel, teljesen mindegy, hogy ez mennyire befolyásolja az Isten képünket. Nekünk erre kell figyelni, amit a Biblia mond. És amikor ezt tudjuk mondani, hogy Abbá, Atya, akkor ez egy olyan közelséget jelent, ami csak akkor működik, hogyha a lélek dolgozik bennünk, hogyha a testünk valóban a Szentlélek temploma. De akkor újra és újra át fogjuk élni, hogy Jézus jelen van, meg fogjuk érteni és látni fogjuk, hogy milyen az igazi szeretet. Kedves testvéreim, Isten gyermekeként a hit által élni tudunk azokkal a lelki gazdagságokkal, amiket ő ad, mert örökös társai vagyunk Krisztusnak. És a lélek az igén keresztül tanít minket Jézus Krisztus akaratából, és közben meg fogjuk érteni, hogy milyen jó hozzá tartozni. És közben meg fogjuk érteni, hogy nem csak akkor kell jó válaszokat adni az életünk kihívásaira, amikor terhek alatt vagyunk. Lehet, hogy akkor könnyebb, de nem csak akkor lehet, és nem csak akkor kell, hanem akkor is lehet, és főleg akkor kell, amikor áldások alatt vagyunk. És a terhek alatt is látnunk kell, hogy milyen végtelen áldások vannak a mi életünkben. Adja az Úr, hogy ezeket észrevegyük, mert rendkívüli és izgalmas az, ahogyan Jézus Krisztus jelen van, ahogyan a Szentlélek munkáján keresztül formálja az életünket. Kedves testvérek, nyissuk meg a szívünket előtte, és engedjük, hogy minél teljesebb módon formáljon, hogy átéljük újra és újra, valóban a győztes úton járunk. Ámen. Imádkozzunk. Urunk Jézus Krisztus, hála van a szívünkben, mert nem hagysz egyedül minket a világban. Köszönjük, Urunk, hogy a jóságoddal és a szereteteddel életünk minden napján betöltesz. És köszönjük, Úr Jézus Krisztus, hogy nem kell félnünk a jelentől, de nem kell félnünk a múltunktól sem, és nem kell félnünk a jövőtől sem, mert nálad minden a helyére kerül, és mindenben megvan a megoldás. Urunk, hajolj le hozzánk kegyelemmel. Te adj nekünk nyitott szíveket, hogy be tudjuk fogadni a Te igédet. Te adj, Urunk, neked nyitott szíveket, hogy valóban formáljon minket,
hogy a testünk úgy legyen a Szentlélek temploma, ahogyan Te látod jónak. Urunk, könyörülj rajtunk, bocsásd meg minden bűnünket, és áld meg az életünket. Ámen. Jézus, a Te beszéded teremjen jó gyümölcsöket. Szent igéd és szent lelked ítélje meg bűneinket. Vigasztaljon bánatunkban, bátorítson halálunkban. Kedves testvérek, szeretettel hirdetem az előttünk lévő alkalmakat. Holnap este 7-től lesz a női imakör alkalma, szerdán este 7-től a gyülekezeti imaóránk, csütörtökön este 7-től a bibliaóránk. Jövő héten vasárnap szokott rendben és módon megtartjuk az Isten tiszteleteinket itt Lucfalván délelőtt folyamán, és vendégige hirdetőnk lesz majd. Én nem tudok itt lenni, kaptam egy meghívást egy legény búcsúra. Sokan ismerik őt, Ritzinger Ádámról van szó. Többször volt itt szolgálóként gyermek- és ifjúsági heteken. Most is jön majd, úgyhogy pont jó pofa lesz a történet, de neki egy szót sem, mert nem tud róla, hogy lesz legény búcsúja. De jó lesz a történet, mert most is jön szolgálóként hétfőtől a gyerekhetünkre, tehát együtt fogunk majd visszajönni, de erről nem tud úgy, hogy neki egy szót sem. Úgyhogy jövő héten délelőtt vendégige hirdetőnk lesz majd tetszenek látni, hogy ki lesz. Szerintem jó lesz, örülök, hogy igent mondott a felkérésre. Mai délután nem tudom, hogy milyen lesz az idő, ha kisüt a nap, akkor nagyon meleg lesz. Úgyhogy én azt gondolom, hogy engedjük el ezt a délutáni istentiszteletet mára. Úgyis az elmúlt héten minden este ott volt a lehetőség jönni az esti sorozatra, amikor az ifjúsági hét volt. Úgyhogy délutáni istentiszteletet ma nem fogunk tartani. Köszönjük a heti segítségeket a takarításban vagy a virágrendezésben, az ifjúsági hét lebonyolításában. Nem voltunk nagyon sokan, fiatalok 12-en voltak, 3-an voltunk szolgálók, voltak, akik utolsó pillanatban mondták le, voltak, akik egyáltalán nem adtak választ, így nagyon családias volt maga a történet, jó volt együtt lenni, hálásak vagyunk érte, a résztvevőket tessenek bátran zaklatni, hogy érezték magukat, bizonyára el fogják mondani, hogy szerintük is jó volt, egymás között legalábbis ezt beszéltük. Hirdetem a gyülekezetnek, hogy a gyerekhetünket július 29-én hétfőn, tehát holnaphoz egy hétre kezdjük. A létszám közel már 40 a gyerekek létszáma. Ha még tetszenek tudni valakiről, tessenek jelezni. Szerdán szeretnénk leadni magát a létszámot, hogy hány főre rendeljük majd az ebédet. Addigra azért tudnunk kell, hogy ki fog jönni. Tessenek imádságban hordozni ezt az alkalmat is, hogy ne csak elteljen, hanem valóban találkozások lehessenek Jézus Krisztus és a gyerekek között. Rendkívül nagy szükség van erre, abban a világban, amelyben élünk, abban a világban, amelyben látjuk azt a rettentő sok negatívumot. Én azt gondolom, hogy kereszténység nélkül nagyon nehéz megőrizni a normalitást, nagyon nehéz megőrizni az optimizmust, nem is lehet. Nem csak, hogy nagyon nehéz, nem is lehet, adja az Úr, hogy minél többen tudjanak dönteni az ő követése mellett. Aztán előttünk vannak további programok, augusztus 4-én majd első vasárnap úrvacsorai istentiszteletünk lesz, készüljünk erre is, és ezen a napon délután lesz majd a egyházmegyei evangelizáció, terénybe mehetünk majd. Ott van kint egy papír, ami a ifjúsági hétre való feliratkozást jelentette, de oda itt nem iratkozott fel senki, máshol kaptam én a jelzéseket, hogy kik fognak jönni. Arra a papírra bátran tessenek feliratkozni, aki szeretne jönni a terényi délutáni alkalomra, augusztus 4-én vasárnap
délután 3 órától lesz majd, autókkal fogunk tudni menni. És végül, de nem utolsó sorban, szomorú szívvel, de a feltámadás reménységével hirdetem, hogy a héten eltemettük Pádár Jenőné testvérünket, életének 80. évében hunyt el. Nem kevés ez a 80 év, oltár előtti záró imádságban fogunk megemlékezni az életéről, hálát adni érte és imádkozni a gyászoló családért. És mindezek után, és mindezekért dicsőség legyen az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Ámen. Imádkozzunk! Urunk Jézus Krisztus, várva várunk téged. Te hozzánk hajolsz és meghallgatod a mi imádságainkat. Te kivonsz bennünket a pusztulás verméből. Te képes vagy sziklára állítani a mi lábunkat, és meg tudod erősíteni a mi lépteinket. Új éneket adsz, Urunk, a szánkba, a dicséretet, amit sokan látnak és áldanak téged. Urunk Jézus Krisztus, köszönjük, hogy a Zsoltár szavaival léphetünk eléd. Hogy mindent, amit olvasunk a te igédben, mindenben azt láthatjuk, hogy jelen vagy, hogy terved és célod van az életünkkel, hogy kézben tartasz minket, és semmi nem történhet velünk, anélkül, hogy te tudnál róla, vagy anélkül, hogy megengednéd, vagy anélkül, hogy akarnád ezt. Minden úgy történik, ahogyan azt te rendelted el. Úr Jézus Krisztus, ez nagyon nagy biztonságot ad, mert így nem csak a földi életben kell gondolkodnunk, hanem láthatjuk, hogy te vagy az élet ura, és nem a haláli az utolsó szó, hanem mindig a tied. Urunk, hajolj le hozzánk kegyelemmel, hajolj le azzal a szeretettel, ahogy hordozol bennünket, adj csendet és adj bölcsességet, hogy nyitott legyen a szívünk a te akaratodra, hogy megértsük a te igazságaidat, hogy meg tudjuk élni a te igazságaidat. Urunk, add, hogy ne maradjunk soha távol tőled, hanem minden helyzetben azonnal és először téged szólítsunk meg, és téged keressünk. Így szeretnénk, Urunk, a kezedbe tenni a gyászoló testvérünk életét. Urunk, hálát adunk Pádár Jenőné életéért. Köszönjük ezt a 80 évet. Köszönjük a szeretetét, köszönjük az áldásait, és köszönjük mindazokat az áldásokat, amiket rajta keresztül adtál másoknak. Urunk, te látod az ürességet, a fájdalmat a szívünkben, és te látod, Urunk, azt, hogy milyen sokszor valóban nehéz elengedni a másikat. De a te akaratod nem az, hogy csak a fájdalom maradjon bennünk. Te arra tudsz és akarsz és fogsz megtanítani minket, hogy lehet, hogy átéljük a másik hiányát, de hálát tudunk adni a közösen eltöltött időért. Urunk, vezess bennünket. Urunk, fogd meg a kezünket, és adj bölcsességet, hogy valóban eljussunk erre a pontra. És szeretnénk, Urunk, a te kezedbe tenni a teremtett világot. Köszönjük, hogy mindent kézben tartasz. Kérünk, áld meg a világ vezetőit, add, hogy jó döntéseket tudjanak hozni. Add, hogy ne azokat a döntéseket hozzák meg, amik szerintük jók, hanem add, hogy először téged tudjanak megkérdezni, hogy mi a te akaratod. És teljesen mindegy, hogy hol vannak azok, akiknek hatalmat adtál, világszinten vagy
Magyarországon, országosan vagy helyi szinten, teljesen mindegy, hogy ellenzékben vannak, vagy jogosultságuk van a vezetésre. Urunk, kérünk, Te áld meg minden olyan hatalmi központ vezetőjét, akik komoly döntéseket tudnak hozni, hogy Téged kérdezzenek meg, mi a Te akaratod. Urunk, így állítsd meg a háborúkat, add, hogy elcsendesedjenek végre a fegyverek, hogy ne kelljen senkinek meghalnia feleslegesen, az életét áldozva olyan konfliktusokban, amelyeknek nincsenek hősei, legfeljebb csak áldozatai. Urunk, könyörülj rajtunk, kérünk, bocsásd meg minden bűnünket, és vezess, hogy minden helyzetben egyedül hozzád fordulhassunk. Urunk, áldj meg minket, és segíts, hogy mindent neked odaadhassunk. Ámen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. És végül vegyük az Úr áldását. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő szent arcát te feléd, és adjon te néked békességet.